Köszönöm szépen, és köszönöm szépen a lehetőséget. Néhány szóban a konferenciához kapcsolódóan a fiatalok, a gyermekek védelmével kapcsolatban szeretnék önöket tájékoztatni tárcánk főbb tevékenységéről, a várható jövőbeli kihívásokról, az általunk elvégzett feladatokról. A mai világban ugye a digitalizáció, az internet használat, a számítástechnika az kiemelt szerepet kap az emberi életviszonyokban, mindannyiunk életében, és ahogy gondolom a teremben lévők többsége is tapasztalja, a digitális világ felhasználóinak a száma az jelentősen növekszik, nem csak a földön élő lakosság, vagy tehát nem csak vertikális értelemben, nem csak horizontális értelemben, hanem vertikális értelemben. És mit értek a horizontális alatt? A föld egyre több pontján elérhető az informatika világa, a vertikális értelem alatt pedig az életkori bővülést tapasztalhatjuk. Tehát jó magam, kétgyermekes családapaként azt látom, hogy az óvodáskorú gyermekeim is már egyre jobban, egyre magabiztosabban találkoznak a internet világával, az informatikai eszközökkel, és ezért nekünk, állami intézményrendszernek, szülőknek egyre nagyobb figyelmet kell fordítanunk arra, hogy ebbe a világba belépő korosztályok, azok a megfelelő védelemben részesülhessenek. Milyen szempontokat kell főként alkalmaznunk, és milyen szempontokat kell főként tudatosan szem előtt tartanunk ahhoz, hogy a gyermekeinket megfelelőképpen is megvédhessük. Ugye itt szükség van a biztonságtudatra, a tudatosságra és az értékteremtő módon történő használatra. Magyarország kormánya ennek érdekében a korábbi években nemzeti konzultációt folytatott, melynek eredményeként a témában kettő fontos csomagot dolgoztunk ki. Az egyik a Magyarország digitális gyermekvédelmi stratégiája, az úgynevezett DGS, a másik Magyarország digitális oktatási stratégiája. Ha ezt a kettőt nézzük, ha ezt a kettő darab stratégiát, akkor ezek szervesen illeszkednek, ahogy az előzőekben már említettem, az érintetti kör horizontális és vertikális bővülésével. Mindebben, mind a két stratégiában tárcánk az Emberi Erőforrások Minisztériuma oroszlán szerepet vállalt. Ezt szoktam mondani, hogy Magyarország humán tárcája lényegében az Emberi Erőforrások Minisztériuma. Egyrészről a DJP, az az úgynevezett digitális jólét program, ennek van egy ezogenentett tárcaközi munkacsoportja. Ez egy olyan szervez, egy olyan testület az ITM vezetésével, amely valamennyi tárcára kirót feladatok végrehajtását koordinálja az informatikai, állami informatikai szférában. Valamennyi tárca részében a statútumrendeletből következően megvannak a feladatai ahhoz kapcsolódóan, hogy a informatikával kapcsolatosan mely területeken látnak el feladatokat. Ezek közül, ahogy már az előbb is említettem, a digitális gyermekvédelmi stratégia, amely az Emberi Erőforrások Minisztériumához tartozik, oda is tartozik, valamint a digitális immunerősítő program volt még ez. Mint ahogy a dián is jól látható, a DGS keretében mintegy 28 darab intézkedést hajtott végre foganatosított tárcánk, ami úgy gondolom, hogy szép számnak mondható, hogyha levetítjük arra, hogy 3 év alatt hajtottuk végre ezt az intézkedés sorozatot, ugyanakkor amellett sem mehetünk el, hogy ha csak az Emberi Erőforrások Minisztériumára nézzük ezt a 28 darab feladatot, megvizsgáljuk azt, hogy Magyarországon még más tárcái is vannak, akkor ha a képzeletben megpróbálunk ebből egy nagyságrendi számot generálni, akkor látható, hogy igencsak szép intézkedés csomagot dolgoztunk ki és hajtottunk végre az elmúlt időszakban ebben a témában. A digitális gyermekvédelmi stratégiának ugye összesen már, ahogy az előzőkben utaltam, 47 intézkedése volt, ebből 28 emmi fő vagy részfelelőssége volt.
És egy másik mutatószámot tartalmaz még a dia, hogy a 28 intézkedésben hány kormányzati felelős szervezet volt, hány kormányzati közreműködő szervezet vett részt. Úgy gondolom, hogy ezek a számok is magukért beszélnek, és ezek is azt láthatják, hogy a témában jelentős előrehaladás sikerült elérnünk, mert nem úgy képzelhető el ez a projekt, vagy ez a tevékenység, hogy az emmiben ott ültünk néhányan, és különféle hangzatos intézkedéseket találtunk ki, és juttattunk el a célközönséghez, hanem 10 kormányzati felelős és 15 közreműködő szervezet volt az, aki országos szinten ezeknek az intézkedéseknek a végrehajtásában részt vett, és segített nekünk apró pénzre váltani országos szinten az érintett korosztályok minél hatékonyabb védelmét. Néhány szót szólnék a digitális immunerősítő programról is. Ez egy közel 30 résztvevővel működő kerekasztalhoz kapcsolódott, és mint azt, hogy a számok mutatják, itt is jelentős munka folyt, az immunerősítő programban is jelentős munka folyt. Itt különféle digitális tartalmak kifejlesztése történt meg, amely az akkori időszakban jól látható volt a célközönség számára, és 116 gyakorlatorientált javaslat mellett 5 fő téma feldolgozása történt meg. Én úgy gondolom, hogy ez az 5 fő téma is olyan csoportokra oszthatók, amelyek mind-mind segítenek minket ahhoz, hogy a fiatalokat, a gyermekeket minél jobban megóvhassuk, és figyelemmel lehessünk irántuk a biztonságos informatikai használat esetében. Tehát az egyik fő téma az a tudatos internet használat és hírfogyasztás, a másik a technikai felkészültség és védelem volt, a harmadik a személyes identitás védelme, azt követte az adathalászat elleni védekezés, majd a közösségi média veszélyei és megoldása is. Fontos intézkedés volt az úgynevezett DIP-teszt, a digitális védettségi indexel, amely a tesztet kitöltő személyek tudatos internet használatát mérte, és az Erzsébet táborokban digitális érzékenyítő előadások megtartására is sor került. Az Erzsébet program keretében is, mint ahogy önök előtt is ismert, azért ott is jelentős létszámú érintetti körrel tudtunk kormányzati szinten kommunikálni. És digitális immunerősítő rócsót is tartottunk, ami országos szinten 14 állomást jelentett. Ezt ugye, hogyha levetítjük arra, hogy Magyarország 19 megyéből és a fővárosból áll, akkor ebből a számból is látható, hogy a 14 helyszínnel, 14 állomással is jelentős létszámot tudtunk elérni. Néhány szót szólnék a digitális gyermekvédelmi stratégiának a kereteiről. Elsősorban, mint minden ilyen stratégia esetében természetesen mi lehet a legfontosabb, ami a kötő erejét és a kötelező erejét biztosítja egy ilyen stratégiának, hogy valamely jogszabályon vagy közjogi szervezet szabályozó eszközön alapuljon. A digitális gyermekvédelmi stratégia az a 1488/2016-os kormányhatározaton alapult, amely az úgynevezett a gyermekek számára biztonságos internetszolgáltatás megteremtéséről, a tudatos és értékteremtő internethasználatról és Magyarország digitális gyermekvédelmi stratégiájáról szólt, és ez 2016. szeptember 30-i dátummal készült el. Mik is voltak a digitális gyermekvédelmi stratégia alapfeladatai? Ugye nagy vonalakban az előzőekben már bemutattam, hogy melyek azok a szempontok, meg melyek azok a főbb csoportok, amelyre egy államnak a gyermekvédelem keretében úgy általánosságban is figyelemmel kell lennie, de az általános leszűkítjük egy kicsit speciálisra, és most jelesül az előadásom témájára fókuszálva a gyermekvédelem területét nézzük, akkor melyek lehettek azok az alapfeladatai. Első körben a DGS keretében sikerült olyan szakmai javaslatokat megfogalmazni, amely a jogalkotók számára előrelépést jelenthetett, és segített a tevékenységük végrehajtásában, másrésztről a beavatkozások tervezéséhez szükséges hazai kutatások és mérések és nemzetközi obszerváció volt az alapfeladata.
továbbá a digitális gyermekvédelmi és a hozzá kapcsolódó szükséges beavatkozások stratégiai tervezése, a folyamatok monitorozása, továbbá a piaci lehetőségek feltárása is ezek közé tartozott. A digitális gyermekvédelmi stratégia eddigi fő eredményeiről is szólnék néhány szót. Ha nézzük a kutatásmérés csoportot, akkor a Digimini kutatás volt ennek az egyik zászlós hajója. Ahogy az előadásomban is látható, az óvodások okos eszköz használatának a felmérése volt ennek a középpontjában. Én jó magam is azt tapasztalom, hogy a különféle kisebb méretű informatikai eszközök és otthoni telekommunikációs eszközök alkalmazása az óvodás korosztály számára egyre inkább készség szintű végrehajtássá válik. Tehát ami még az elmúlt időszakokban elképzelhetetlen volt, hogy óvodáskorú gyermekek azért mobiltelefonnal tudjanak bármiféle kommunikációt is végrehajtani, az napjainkban már sajnos vagy szerencsére lényegében a gyermekek mindennapi tevékenységéhez kapcsolódott, annak a része lett. A kutatásmérések tekintetében kvalitatív fókuszcsoportos interjúkra épülő kutatásokat végeztünk még, továbbá a DG Index Pilot kutatás keretében a kiskorok online kockázati kitettségét mérő hazai indexet is végeztünk, és a nagymintás kutatásban a médiaoktatásról és a tanári attitűdökről végeztünk felméréseket. A következő dián itt a tudatosítás, tájékoztatás, képzés és továbbképzésről mondanék önöknek néhány szót. Itt, ami ezek közül főként kiemelendő program, amelyeket végigvittünk és hajtottunk, az a digitális média műveltsége a szülőknek program, az okos óvoda program, a digitális tananyagegységek, a Zánkai Erzsébet táborok keretében, ugye, ahogy már említettem, ott a felvilágosítást és a tudatosítást azt gőzerővel csináltuk és vittük, a NetMentor programot csináltuk még, valamint tananyagfejlesztési, képzési programokat is sikerült végrehajtanunk. A gyermekek számára a biztonságos internet használat. Hát a mai világban egyre több olyan hírt lehet sajnos hallani, amely arról szól, hogy a gyermekek az internet használat árnyoldalainak esnek áldozatul. Mit is értek ez alatt, mi is érthető ez alatt? A internetvilágában is, ahogy sajnos más szektorokban, más szegmensekben is, sajnos vannak bűnözői hajlamú, vagy rossz szándékú, rossz hiszemű emberek, rossz hiszemű csoportok, és gyakran sajnos gyermekek esnek áldozatául ezeknek a csoportoknak, vagy ezeknek a szándékoknak, és a worst of list, a hálózati szintű szűrés, a blacklist, whitelist alkalmazásával, megerősítésével, és ezeknek a rossz hiszemű és rossz szándékú törekvéseknek a szűrésével, a különböző állami szervezetek közötti adatszolgáltatások erősítésével és organikusabbá tételével sikerült visszábszorítani az ilyen, mondhatni, bűncselekmény elkövetésére törekvő szervezetek és személyek tevékenységét. És engedjék meg, hogy még néhány szót szóljak. Lényegében az elmúlt hónapokban, meg most már lassan évről is beszélhetünk sajnos, hogy a koronavírus az milyen hatással volt a gyermekekre, a gyermekek online életére. Ahogy önök előtt is ismert, az elmúlt, hát lassan egy évben, vagy annak egy jelentős részében a magyar köznevelési rendszerben digitális oktatás volt érvényben, ami azt jelenti, hogy a gyermekeink és az érintett korosztályok azok jóval nagyobb időintervallumban, időtartamban érintkeztek az internet világával, az informatikával, ami azt jelenti, hogy megnőtt az online töltött idő. Az online töltött idő növekedésével együtt az online játék és a közösségi médiaeszközök használata is fokozottabbá vált, és jobban beszippantotta őket
az online világ, az internet világa. Ebből következően, ahogy látható a különféle statisztikákból is, meg gondolom a többség, jelenlévő többségének személyes, vagy közvetlen, vagy közvetett tapasztalatából, hogy egyre nagyobb időt töltöttek az informatikai eszközökkel. Mit lehet tenni egy ilyen időszakban a gyermekek online védelméért? Azért, hogy az internet lehetőség szerint pozitív hatása legyen a személyiségükre, pozitív hatása legyen a személyiségük fejlődésére. Mindenek előtt az online támogatásuk szükséges, tehát a megfelelő információk, az internet használathoz szükséges megfelelő információk birtokukba adása, átadása számukra. A szülők, pedagógusok támogatása a gyermekek biztonságos online jelenlétének az érdekében. A biztonságos online tanulási környezet kialakítása. Bizonyára többen hallottak az elmúlt időszakban olyan, hogy is mondjam, köznevelési rendszer, felelősségi körén kívül eső minimális élethelyzetekről, amikor az informatikai alkalmazások okoztak kisebb-nagyobb galibákat. Az online platformok biztonságosabbá és gyermekbarátabbá tétele. Még egy lehetőség, amivel élnie kell Magyarországnak, valamint a prevenciót és az online biztonságot támogató szervezeteket szükséges még erősíteni. A digitális gyermekvédelmi stratégia aktivitása a veszélyhelyzet idején az elmúlt hónapokban jelentősen megnőtt. Mondjuk azért azt sem mondanám, hogy a veszélyhelyzet előtt sem volt magas, mert a veszélyhelyzet előtt is magas volt a digitális gyermekvédelmi stratégia aktivitása, azt követően meg még inkább magasabb fordulatszámra kapcsoltunk. Itt például elindult a digitálisgyermekvédelem.hu honlap, a digitális gyermekvédelmi text spotok elkészítése megkezdődött, pilot kutatást indítottunk, a július 1-től az Okos Óvoda program kiegészült a Digimini kutatással, és bevezettük a digitális gyermekvédelem Facebook oldalát, és megbízható szakmai anyagokat, dokumentumokat és iránymutatásokat biztosítottunk az érintett és alkalmazó lakosság és pedagógus társadalom számára. Még szólnék néhány szót Magyarország Digitális Gyermekvédelmi Intézmény indexéről. A DG Index, ahogy az előbbiekben már érintőlegesen említettem, az a kiskorok online kockázati kitettségét, tehát együttesen mutatja a kiskorok online kockázati kitettségét, a tudatos internethasználat mértékét, valamint a digitális gyermekvédelmi ökoszisztéma állapotát. A DG Index mérés folyamata indikátorképzés, az három mérföldkőből áll, az első mérföldkő ugye a kiskorok online kockázati kitettsége, itt a legátfogóbb nemzetközi kutatássorozathoz, az EU Kids Online tapasztalataira épülő Global Kids Onlinehoz kapcsolódik pilot kutatásként. A kettes mérföldkőnél, a digitális média tudatosság mérésnél a koncepcionális keret kidolgozása és a próbamérés tervezés előkészítési fázis, ez a kettes lépcsőfok, melynek fontos résztvevője az oktatási hivatal és a média és hírközlési hatóság. A harmadik mérföldkő, az pedig ott a tervezett az állapotfelmérés, a későbbi beavatkozások, ösztönzések, fejlesztések, illetve az optimális kooperációk tervezéséhez nyújt valós alapot. A diámhoz, a diához megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Amint ebből látható is, meg az eddig elmondottakból látható is, fokozott figyelmet kell fordítanunk ahhoz, hogy meg fokozott figyelmet kell fordítanunk arra, hogy a jövő generációi azok ne sérüljenek és ne sérülhessenek az internet használat sötéti is árnyas és visszaálló oldalainak köszönhetően. Mire is gondolok én ezzel? Ha azt nézzük, hogy az elmúlt időszakban milyen hírek láttak napvilágot, ez lehet, hogy nem ütötte meg mindenkinek az inger küszöbét, de sokan felfigyeltek rá. A példának okáért több olyan csalás sorozatot sikerült lelepleznie a igazságszolgáltatásnak vagy a bűnöldöző szerveknek,
amelyek arról szóltak, hogy erre szakosodott szervezetek online és csalárd módon több millió vagy több tízmillió forintos anyagi hátrányt okozzanak az érintett családoknak, tehát lényegében több tízmillió forintos csalással, több tízmillió forinttal károsítottak, meg loptak meg embereket. Ha emlékeznek még rá, akkor itt olyan bűncselekményekről beszélünk, amelyek rendkívül átfogó, összetett tevékenységen alapultak. Az egyik a mobil szolgáltatót látta el hamis adatokkal, a másik a bankot látta el hamis adatokkal, a harmadik magát a károsultat látta el hamis adatokkal. És ezek olyan bűncselekmények, amelyeket szerintem még nem is csak hogy évtizedekkel ezelőtt, hanem néhány évvel ezelőtt még nem is láthattunk előre. Ez is bizonyítja azt, hogy a digitális világ, ahogy fejlődik és ahogy terjeszkedik életkor szerint is, tehát egyre több generációt ér el, úgy a bűnözés is sajnos fejlődik ilyen vonalon is. És ezért kell mindannyiunknak tudatosan gyermekeinket afelé irányítani, hogy ha az informatikával találkoznak, vagy informatikai tevékenységet látnak el, akkor próbáljanak minél inkább arra figyelni, hogy nehogy hasonló bűncselekmények áldozatai lehessenek. És természetesen azért arra is jó lenne figyelni, hogy mi se válhassunk informatikához kapcsolódó bűnözés, vagy bármilyen jogsértés áldozatává, mert ahogy az informatika világa fejlődik, az mindenki előtt ismert, ezzel a különféle negatív tendenciák is egyre inkább erőre kapnak sajnos, és ha nem figyelünk ezeknek, mindannyian az áldozataivá válhatunk, viszont ha figyelünk, akkor mindannyian a haszonélvezői lehetünk a informatika világának az erősebbé válásához és az internet terjedéséhez. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket!